Vagy most olyan videó legyen. Hello! Menős kid. Így jártál. Én még nem veszel jobb gépet. Már. Gyere pubbozni, utána majd gondolom, hogy privátozni. Bírsz adni modit? Ő vagy már csak live? Jössz már? Nem baj, ha kis jó. Na, leesett. Na, haladjunk már a videóba. Látozzunk, vagy publikozzunk. Ott te jössz? Mi? Na jó. Robi, joinolj be. Mi? Hát? Mi van? Hát, nem. Azt mondtad, hogy Roblox nem mű, anyád. gyere, PSTX. Nem tudom, mert ő csak afkol. Mindegy, gyere. Na, mi a faszom amúgy a YouTube csatornának neve? Pist és egy X betű. Mert még nem bír csak holnap livestreamezni. Miért? Hát, kb. De nem kéne csúnyán beszélni, azt legalább ki kéne vágni amúgy. Azt hogy nem kaptad? Na azért. 50. Anyád! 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 Ja. Ne beszélj egy ilyen kis. De nekem milyen videóid vannak itt? Ilyen jó. Van 3 kérdője. 50. Ben. Ott van 3 kérdője. Első mikrofon, kérdője, kérdője, kérdője. Please donate a csán. Akkor is van. Behozom a knife-ot, jó? Keci, már megint rossz loadot hoztam a knife-hoz, vagy hát a rossz utility-t. What? What the fuck? Ja, ilyenkor szokott. Ho, jaj, jaj. Ho, jaj. Ho, jaj, jaj.
4-0 van, csak úgy mondanám. What? Mit visítgatsz, te kislány vagy, tudtad? Hatvan. Dead. A rematch, a rematch, a rematch, a rematch, a rematch, a rematch, a rematch. Jössz, Robi? Mire? Ilyen goofy outfiteket? Nekem már van egy, de szóval majd lemásolhatod. Aptú. Aptú. De nincsenek barátai. Hát, ja. Anyád. Minket kifizetett, azért vagyunk itt. Ja. Nem. Hát nem. Mert nincsenek sorsolás. Nem, Nem. összescribe-nél megfogod, azt leveszed a pólódat live-ba. Nem. Sorsolás. Nem setup-tól. Hát akkor meg nem iratkozok föl, már akkor ott feliratkozol lenne. Tudom, mit kell csinálni? Holnap live-ba le kell venned a pólódat. Nem. Nem, majd sorsolás lesz. Hát? Nem tudom. Valahol lesz egy sorsolás, mint a Grow Garden, vagy valami. Nem. Nem. A papírlapok. Sokszor 5 ember között bazeg egy aláírását. Hogy aláírsz egy papírt, azt elküldöd a kézé. A feliratkozónak, aki nyert. Ja. Tényleg? Ja, Pisti, de akkor... Cigány, akarsz még egy feliratkozót? Nem, akkor most már van még egy feliratkozó. Easy. A legnagyobban Robi, 16 meg... aztán jössz. Megtettük. Meccs. De mi legyen a csatornámnak a izélet képe? Na, azért már kibanoltak egyszer. Hey. Robi, jössz. Na. Bro is still in the... Akkor... Bro is still spinning Pisti, Grow Garden. Pisti. Akkor most a feliratkozóidat nézd meg, hogy ki az. Bekövesselek téged a tesómnak a csatorna izéről. Szarjairól. Várjál, mert van annak vagy 5 darab. De Broski, de nézd meg, de akkor nem lesz, de Broski nem gaggozok, ő akkor meg Go a Rivals privát szerver. Hána. De Robi nem is jött, nem? A Robi csak jössz. A batok azt, hogy Minecraftozunk, geci. Ki mondta azt? Az a hang. Nekem meg nincsen. Meg letöltöttem azt a szaros medát, geci, aztán, hogy abba is lehetem úgy vágni. Szóval nem kell hozzá a Da Vinci. De amúgy ingyen van amúgy a Da Vinci.
Bazeg én nekem meg ez az egerben ugye van 2 ilyen oldalklik. Hát az egyik oldalklikre bazeg rátettem a klippet. De ezt tudod, hogy keresőre meg kell halni, így hülyén, és akkor azt fog föltenni YouTube-ra. Akkor jöttök Rivalsozni? Bazeg azóta Minecraftozunk azzal a cigánnyal. De Geszti, senki sem mondta én nekem, hogy MT-zünk. Örülj, na, akkor letöltöm. Fasz. Fasz nyomjak a szádba. Mi van? Azok lesz egy traktor a képem, az kész. Lesz azért egy MTZ-50-es. Bora, ja. A faszom, amitől Mi a fasz? állandóan ki van a faszom, amikor... A faszom, amitől állandóan ki van a faszom, amikor... Az meg... Ziki mondja, hogy lekapirájtalom, az közben úgy beszél, mint valami 80 éves öreg ember. Hát az Mi az van? 2 centi, mint a tiéd, ja. Az ugye fölteszem, hogy Tori vázatodba az a profilképnek. Ó, várja, akkor azt várja. Ja, hát. Valaki kikkelje már ki ezt. De kussolj már! Broszki, én vagyok az adminisztrátorja a Akkor meg csoportnak, átmegyünk a privátba. úgyhogy kussolj, jó? Orbán privát? Viktor. Orbán Viktornak a fia vagyok, úgyhogy kussolj. Én meg maga Orbán Viktor vagy. Hát szobd le magadat. Az ország én vagyok. Jaj, mert töltöm a Na tényleg. ott van Pisti, nézd meg a profilképemet. Már mi az? Csak hogyha működne, geci. Ma más van, Jó. vagy mi? Na nézd meg bazzak a profilképemet, bazd meg. Meg fogsz tőle ijedni. Mi? Nézd meg. Hol? Messengeren? Nem, YouTube-on bazd. Mert mi a neved? Robix. Akkor cigány geci csinálsz, hogy kivagy... Anyád, a segbe rakom, jó? Geci, csinálj meg Microsoft-ot, mert megölök. Várj, jó, várjál. Várjál, Pistix, bazd. Várj vagy követ, várjál. Pistix, és akkor azt kommentelem, hogy Ez a anyád legelső. szeretője vagyok. Hát ki van kacsó Várjál. mikrofonod, Hát bazd. de nem lehet izélni. Ki van kacsóval a mikrofon? Vagy hogy mi nem a mikrofon, bazd, a hülye komment. Nem lehet bad meg izélni, hozzászólni itt a videóhoz, te fogyaték. Verjem én beléd. Ja. Mi van?